Sziasztok! Egy 2005-ös 1.4-es Seat Ibizában ülünk, amiben meg szeretném mutatni, hogyan lehet beállítani az órát és a percet, illetve eltüntetni a napi kilométer állást és egy bónusz információt, amit ha valaki nem tud, annak jól jön, aki tud, az meg tud. Na szóval kapcsolok egy kis világítást, hogy jobban lássátok a számokat. Akkor elsősorban erről a gombról beszélünk itt jobb alul. Hogyha megnyomjuk ezt a gombot, akkor el fog tűnni itt a 407,5 km megtett napi távolság. Ezt akkor most meg is nyomom, és lenullázta. Illetve, hogyha ezt balra fordítjuk el ütközésig, akkor itt fog az óra számláló fölfelé menetelni, hogyha jobbra fordítjuk, akkor pedig a perc számláló fog fölfelé menetelni, de hogy ezt illusztráljuk is, meg is mutatom. Szóval elcsavarom balra, följebb ment. És most akkor, hogyha folyamatosan nyomjuk, akkor magától fog végig menni. Visszaállítjuk az időt, amennyi volt. Jó. Illetve, hogyha jobbra, akkor meg a perc számláló fog menni. És látható is, hogy elindult. Most visszatekerem, hogy tudjam, mennyi az idő. Azt hiszem, ennyi volt. Illetve a bónusz információ, amiről beszélni szerettem volna nektek, az üzemanyag szinti jelző. Most rá fogom rakni a gyújtást, és föl fog villanni egy sárga ellenőrző pont. Ott látható is. Most eltűnt. Lényegében, hogyha az üzemanyag mutató eléri a tartaléktartományt, akkor föl fog villanni az nekünk pirosan, illetve sípoló hangot fog adni, és ezzel azt jelzi, hogy 7 liter üzemanyag maradt még a tankban, és ez nagyjából még 90-100 kilométerre elég, legalábbis nálam igen, de mindenkinél attól függ, hogy mennyit fogyaszt 100 kilométeren az autó. Na, ennyit szerettem volna nektek elmondani, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, sziasztok!